Powerbanket vennél, de nem tudod, hogy mi alapján válasz? Hogy könnyebben tudj dönteni, összeszedtem neked 5 pontban, mire figyelj, mielőtt powerbanket vásárolsz. Lássuk. Az első az a kapacitás és a súly. Attól, hogy 20.000 mAh a powerbanked, az akkumulátor a telefonodban pedig 5000 mAh, nem azt jelenti, hogy 4-szer fel fogja teljesen tölteni. A nettó kapacitás körülbelül 60-70%, minél nagyobb a kapacitás egy powerbanknek, annál nehezebb lesz. A második az a töltési sebesség. Ha több eszközt töltesz, a teljesítmény bizony osztódni fog. A harmadik a kijelző. A legtöbb powerbanken csak egy ledes állapotjelzőt találsz, a drágább verziókon már kijelzőt is, ahol figyelemmel tudod kísérni a pontos töltöttségi állapotot, illetve hogy az adott csatlakoztatott eszköz milyen sebességgel töltődik. A negyedik a ki- és bemeneti port. A powerbankek leírásában megtalálod a bemeneti és kimeneti teljesítményeket is. Az ötödik pedig az ár és a jótállás. Arra kell figyelned, hogy 10.000 forint alatti termékekre nem kötelező jótállást adni, így érdemesebb 10.000 forint felett nézelődni, ahol már 1 év jótállást kapsz az eszközre.